Sziasztok! A néhány videóval ezelőtti ígéretemhez hűen most következzenek azok a videók, amik az események sodrásában kimaradtak. Szeretnék nektek mesélni arról, hogy milyen volt, amikor 2 hetet együtt töltöttünk a többiekkel. Bízom benne, hogy szeretettel fogadjátok majd ezeket a történeteket is. Kezdjük is az Ecuador tengerpartjára, Montañitába való utazással, ahova nem is volt olyan gördülékeny az eljutás, mint azt hittem. Újra itt vagyunk Lohában, és nagyon-nagyon hideg van. Van rajtam 2 pulcsi és egy poncsó, de még így is fázok. Dél-Kabambából 1,5 óra volt vissza ide az út. És sajnos nem sikerült jegyet vennünk a Guayaquilbe tartó 10 órás buszra, elfogytak a jegyek. A következő busz az fél 1-kor megy, amire van jegy is, és azzal nem fogjuk elérni a csatlakozást. Úgyhogy most megkockáztatjuk azt, hogy elmegyünk Cuencabe, oda vettünk buszjegyet, ez fél 11-kor indul. Nagyon-nagyon necces, mert több busz csatlakozást kell, hogy elérjünk. Szóval szurkoljatok nekünk, hogy minden összejöjjön, és még ma este odaérjünk Montañitába. Ezzel a busszal fogunk menni. A 4 órás buszút viszonylag gyorsan eltelt, és közben, ahogy arra már számítottam is, ismét szépséges természeti képek tárultak a szemeim elé. Közben kisebb és nagyobb településeken is áthaladtunk. Ez a szivárványos zászló az egyik helyi politikai párt jelképe. Biztosan látjátok a háttérben azokat a színes napernyőket. Így néz ki, amikor mindkét szülő részt vesz egy kis családi vállalkozásban a megélhetésért. Amíg a szülők sütögetik a kukoricából készült arepalepényeket, addig a kisiskolás gyermek mellettük írja a leckét egy műanyag széken, és ott áll mellette egy még kisebb kislány is. Érdekes, hogy mennyire elterjedt az egész világon, hogy hatalmas betűkkel kiírják egy település nevét, és ezt kihelyezik egy parkban. Mivel lassan 1 órás késésben vagyunk, biztos, hogy nem fogjuk elérni a csatlakozást. Az, hogy mikor, mivel és hová tudunk majd tovább menni, csak a buszpályaudvaron fog kiderülni. Ez az utazás most egészen zsákba macska-szerű érzéseket kelt bennem. Itt vagyunk Cuenca szélén, és jól látjátok, az bizony egy villamos. Meg is érkeztünk a buszpályaudvarra, és most megpróbáljuk kideríteni, hogy hogyan és mikor tudunk majd tovább menni. Mivel még több óránk volt a busz indulásáig, betaxisztunk a városba, hogy kicsit körülnézzünk ott is. Cuenca, Ecuador 3. legnagyobb városa. Az ecuadori felföldön található a tengerszint felett 2500 méteren. További különlegesség, hogy a város központja 1999-ben megkapta az UNESCO világörökségi helyszín címet. Ahogy hamarosan ti is látni fogjátok, ez a város nagyon jól szemlélteti a gyarmatosító spanyol reneszánsz várostervezést, miközben a különböző latin-amerikai társadalmakat és kultúrákat is bemutatja. Mindenfelé nagyon hangulatos kis utcácskák vannak, kis helyi boltokkal és vendéglátóegységekkel. Egy rövid séta után meg is érkeztünk ebbe a gyönyörű kis parkba. Körül a park körül több templom és egy katedrális is található, de mivel már este felé jár, így nincsenek nyitva. Szóval csak csodáljuk meg ezt a parkot teljes pompájában. Annyira gyönyörű, hatalmas fák vannak itt. Ezek az óriási teremtmények olyan gondolatokat ébresztenek bennem, mint hogy talán hozzájuk hasonló hatalmas és kinézetre is hasonló növények élhettek a dinoszauruszok korában. Persze mindez csak az én fantáziám. Minden esetre teljesen lenyűgöznek. Ne feledkezzünk meg az itt kiállított szoborról sem. Ez a hős férfi a spanyolok elleni függetlenségi háborúban vesztette életét.
A csatatéren tanúsított rendíthetetlensége és végsőkig küzdése hőssé tette őt. És íme a katedrális, ami kívülről is gyönyörű. Sajnálom, hogy nem tudunk bemenni, mert zárva van. Szinte közvetlenül a katedrális mellett itt van ez a picike virágpiac, ahol mindenféle színes virágcsokrokat vásárolhat az ember. Vannak helyiek is, akik gyümölcsöt árulnak. Ha tovább megyünk, itt van a Plaza de San Francisco. Ez a hely sok minden volt már. Halálra ítélt foglyok kivégzésének a tere, városi piac, színházi események színtere és buszpályaudvar. Rengeteget költöttek a felújítására, hogy mai alakjában turista látványosságként tündökölhessen és vásári árusoknak adjon helyet. Cuenca városát a spanyolok 1557. április 12-én alapították, és nevét a spanyolországi Cuenca városáról kapta, mivel a város építtetőinek az volt a származási helye. Cuenca függetlenségét 1820. november 3-án nyerte el. Ezek a gyönyörű épületek magukért beszélnek. Nem volt sok idő messze menni vagy körbejárni a várost, de ez a kicsike is megérte, mert mindaz, amit láttam, nagyon szép. Bár ahogy az lenni szokott az ilyen nagyvárosokban, itt is sok az ember. És most újra itt vagyunk a buszpályaudvaron. Nagyon rendes volt a jegyárus hölgy, mert amíg bementünk sétálni a városba, megengedte, hogy addig itt hagyjuk a csomagjainkat. Ez az a helyiség, ahol az emberek leadják azokat a csomagokat, amiket el szeretnének küldeni valamelyik másik településre a busszal. Itt ülünk Cuencában a buszpályaudvaron és 9:30 van. Mivel nem értük el a buszt, amit szerettünk volna, és a következő órákkal később indult, ezért ma már nem tudunk elmenni Montañitába, ahova szerettünk volna. Szóval most egy 8 órás buszút vár ránk, és akkor is még csak Santa Elenába fogunk megérkezni. És onnan még egy óra lesz busszal Montañita, és akkor végre találkozhatunk a többiekkel, és együtt lehetünk. Ahogy látjátok, most is nagyon-nagyon kimerültem a sok utazástól és a váratlan eseményektől. Amíg várjuk, hogy beszállhassunk a buszba, addig amerikai filmeket vetítenek a váróban. Aztán végre megkezdődött a felszállás a buszra. Ezzel a járművel fogunk elmenni Santa Elenába. A busz szép, tiszta, kényelmes, és összesen 6-an utazunk rajta, meg is próbálok aludni egyet. Na, mit gondoltok, hol vagyunk? Santa Elenában. Úgy volt, hogy 6:30-kor ér ide a busz, és most van 4:30. Csodák már pedig vannak. Szerencsére ez a busz 5 órakor indult el Montañitába. Fel is pattantunk rá 4-en, és 1 órával később már meg is érkeztünk a tengerpartra. Nagyon izgatott vagyok, és kimondhatatlanul boldog, hogy találkozhatunk a többiekkel, mert már nagyon-nagyon hiányoztak. Hogy milyen kalandokat éltünk át itt, Montañitában, arról majd hétfőn mesélek. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, örömteli napokat kívánok nektek, és találkozunk hétfőn. Sziasztok!